nagyon helyesek közben a hallgatók, mindenki elkezdte összedobálni az ország autóját. Itt valaki írt, hogy a Visegrádi benzinkutat üzemeltetem. Ha lesz autó, akkor egy teletapot állok. Írta nekem egy haverom, hogy egy mosást vállalok évig. Úgyhogy gyerekek, igazából kezd ez összeállni. Még kulcsfontosságú rész hiányzik, de kezd ez nagyon szépen összeállni, meg vagyunk bele. Ha valami ötünk van, akkor elkezdünk majd cseretet élni itt a akkor megy az adok, persze. Így kell. Akkor kettőt megpróbáljuk elpasszolni valami másik. Akkor a bizniszelni van még két kerekünk, adod a másiknak, aki viszont ad majd, mint tudom én, egy mobilkadást, vagy nem tudom. Ha lehetne tulajdonosnak lenni ebben a bologatos vizsgál, és mondjuk kellene egy bologatos puli. Hát én a lehetett tulajdonosnak ismerni, mikor helyzet van, amikor elmébe jön meg így. De akkor szerzünk azt is, igen. Na, gyorsan egy kötekedés ír, ami friss lehet. Azt mondja, hogy nem lehet kijutni Cseperről, Erzsébetről, mert az összes eddig ingyenes parkoló, metró mentén mind fizetős. Így hogy járunk tömegközlekedéssel? Minden átszállópont fizetős, Ecseri út, Európas Nagyvárad. Hogy van ez? Nem az a cél, hogy a tömegközlekedés felé terelik az autósokat, de így hogy? Most már nem csak a bérletet meg kell venni 9500-ért, hanem óránkénti parkolót 150 forintért vigyatani. Hát de milyen jó ötlet, igen, ezek a B+R parkolók, ezt a cél kellene, hogy szolgálják. Az nem is fizetős. Azt mondom, hogy leteszed és mész. Hát ide is olyan kell lenne, de hát fizetését tenni ott, ahogy át tudsz állni tömegközlekedésre, nem torpadékság, szóval ezt még azt mondjuk talán az Európark ebből a szempontból nem a legjobb példa, mert ugye ez egy bevásárlóközpont, és a bevásárlóközpontnak a parkolásban reggel leállnak az emberek, aztán este elviszik az autót. Azért nem az, mint kintudatossabb parkoló volt. Kiderült, hogy odáig kimegy majd a négyes van egy hivatalos személy, ez tanácsos volt. de hogy az a sok panel lesz jó parkolóban, megállnak és sokkal Az a sandal csevegtek, mint mi. hogy ezt nem azért aszfaltozták le. Ez is ugyanaz nyilván. Tényleg azért, amikor lehet a bevásárlóközpontnak a parkolójában kerinkszerűen egy órát, mert egyébként végre bevásárolni, és nem tudod hol letenni az autót. Hát szántunk. Köszönjük szépen a hozzászólást, a bókistás kakadó, az nem alatt, nem madár. Így van. 5 perc pontosan. Szereztem én egy kis kamerát, nem tudom, hogy majd mi lesz vele. Olyan, mint a GoPro. Közben hallgatom vissza a YouTube-on a Morning Show-t. Szóval szereztem ezt a kis kamerát. Elvileg ugyanazt tudja, mint a GoPro, csak a negyedébe kerül. Azért nem mindegy. Ezért a pár videóért nem fogok azért beruházni GoPro-ra. 2016. október 5-e van. Szerda. Írország. És újra ezen a farmon vagyok. Szántunk keményen. Itt volt a bab. Most leszántjuk, és ugye nem végzek ma, mert ez egy fogalmam nincs, hogy mekkora, de szerintem van vagy 15 hektár. Holnap a főnök veti a búzát. Még szerintem nekem marad szántani való. Nem tudom, hogy még mit szántok még. Van még egy darab, amit holnap kell szántani. Na. Az, ami furcsa, ami Magyarországon nincs, hogy beakadnak a kövek. Pont ide kellett ezt most. Ez az egy rossz van itt ebben.
hogy beakad előhántó és elkefej közé a kő, akkor ugye elkezd durni, nem megy bele, kell ugrani, leütni kalapáccsal, mert úgy beszorul. És az a divat, ugye nem kell, tehát meg kell hagyni a forgót, és majd ha el van vetve, utána kell a forgót szántani, hogy ne tapossuk le annyit, mert ugye itt csak a 3 méteres, 3,5 méteres vetőgépek vannak. Nincsenek nagy területek. Meg kell hagyni a permetező nyomokat. Ugye a forgóban, mikor permetezünk, ugye ne törjön össze a keret, vagy stb. Úgyhogy hát ez a mai feladat. Nyomjuk. A traktor az 820-as fent, ezeket pedig egy 5 fejes váltaforgatós Wernerland viszi, mint a rongyot. Írországban nincs mélyszántás, mert nincs termőföld 25 centi alatt, semmi lazítás nincs. Ezek a traktorok Írországból, ha vennék traktort, használtam csak Írországból, mert nagyon meg vannak kímélve. Nincs nehéz tárcsa, úgyhogy meg ez is, hát ez a 820-as, ez húzza ezt a szart. Mondjuk lehet, Magyarországon, ha ugye elég kemény a talaj néhol, lehet, hogy nem vinni 5 fejet, csak 4 fejet, még láttam más videókat, ott 4 fejjel szántott a 820-as, de hát ott ugye 30 centire szántunk. A fogás szélesség azt nem tudom, csak belőttem szemre, igazából nem figyeltem. Azt ne nézzétek, hogy milyen görbe a borozda, mert nem négyszögűek a földek, nem is kell egyenesíteni, úgyhogy majd a végén egyenesítünk. Legalább a 3/4-ét így kell szántani, ez hülyeség. Én kiegyenesíteném, de hát úgyhogy ez van. Ez a feladat. Remélhetőleg majd jól fog látszódni. Bőven van hely megfordulni. Amikor azt mondanak, hogy látják, akkor csak jár meg lassan, ahol látja. De akkor ugye el van bújva, érted? Akkor viszont azon végig lassan megy. Nyilván nem megy lassan, de nem felvetés. Jelenleg hallottak, hogy van-e még egy közködőnek. Aki van él. Csak van volt fősödében, aki a fősödét, az irányítsa meg magát, hogy félben van, az még nem van. Elég jó a mobil internetnek a hálózata, 4G-s. Nem sok gigabájtot fogyaszt a telefon, hogy állandóan töltőn van, Bluetooth-nal kapcsolódik a rádióhoz, és hallgatom a Morning Show-t, amit biztos tudok hallgatni. Ugye élőben nem tudnám online hallgatni, mert